Változatos környékével New Yorknak hihetetlenül sokféle a lakossága. Az egyedülálló nők sokkal többen vannak, mint a facér férfiak. Ma találkozom Nancy Slotnickkal, aki randi tanácsadó. Arra tanítja az embereket, hogy vegyenek részt romantikus találkozókon. Azt hiszem, Gary egy kicsit ijesztőnek találja. Alex, magatokra hagylak, mert egy kicsit feleslegesnek érzem magam. Hagylak titeket beszélgetni, oké? Később találkozunk. Biztos ment csajozni. Szerinted találkozik magányos nőkkel a parkban? Azt hiszem, hogy ebben az időpontban ez nehéz lesz, mivel ez egy lakónegyed, és az itt élő nők most dolgoznak. Azért akartam Nancyvel találkozni, hogy többet megtudjak azokról a nőkről, akik még mindig keresik a szerelmet. Az ügyfeleim többnyire nők. Minden korosztályból vannak, de legfőképpen a 30-as éveikben járók keresnek fel. Olyanok, akik a karrierükre koncentrálnak, és nagyon nehéznek találják az ismerkedést, bár nem is igazán próbálkoznak. Nagyon sikeresek, okosak és vonzóak, és mindenük megvan. Csak éppen nem találnak magukhoz illő partnert. A magánéletben sokkal nőiesebbnek kell lenni, és a sikeres és törtető New York-i nők nem igazán tudják, hogy érjék ezt el. Egy kicsit vissza kell venni, és hagyni a férfit kezdeményezni, és nem lerohanni. Elméletem szerint az emberek olyanok, mint a New York-i taxik, amikben kigyullad a lámpa, jelezvén, hogy szabadok. Azt tanácsolom, hogy hetente legalább 15 órát töltsenek el a partnerkereséssel, ha tényleg komolyan gondolják. 15 órát? Ez olyan, mint az álláskeresés. Igen, pont olyan. Ha igazán jó állást akarsz, akkor rá kell szánnod az időt, hogy megtaláld, el kell küldened az önéletrajzodat, állásinterjúkon kell részt venned, mielőtt ráakadsz a megfelelőre. Ugyanez igaz a kapcsolatokra is. Megkérdezhetem az óradíjadat? $150 kerül egy óra. Ha velem dolgozol, akkor az heti $150 kerül, 6 hónapon vagy 1 éven keresztül. Általában addig tart. Nem rossz, Nancy. $150 egy órára biztos működik. Sheep Meadow, egy nagy füves terület a Central Park déli részén.